Szerintem te is minden nap találkozol vele a munkahelyeden, utazás közben, hatalmas csarnokokban járva, de azt olyan tudtad, hogy hogyan készül a térbeton? Ha nem, tarts velem most, és megmutatom az egész folyamatot, lépésről lépésre. Kőkemény üdvözletem mindenkinek, ez itt a Németh László könyves csatorna, én Laci vagyok, és ma a térbetonozásról fogunk beszélni. Azt viszont fontos tisztázni még a kezdés előtt, hogy mivel munka közben vettem fel a képeket, így a magyarázás közben el fog térni a háttér, ugyanis nem tudok egyszerre fotóriportert is játszani, és dolgozni is, de azért voltam annyira figyelmes, hogy különböző lépéseket vettem fel, és mivel rengeteg hasonló padozatot csinálunk, így volt viszonyítási alap, és tudtam nektek folyamatosan képeket csinálni, hogy meg tudjam mutatni ebben a videóban. Na de hogy is állunk neki betonozásnak? Túl sokban nem tér el attól, amit egyébként hétköznapi betonozásoknál szokás használni, aluléckanál, szintező eszközök. Ez lehet lézer, lehet vízmérték, akármi. Általában lézert szoktunk használni, mert ugye nagyobb felületen sokkal jobb, mint folyamatosan a buborékot figyelni. Most viszont jöjjenek a zsalurendszerek. Háromfajta zsalúval szoktunk mi dolgozni. A fémzsalúval, a fa zsalúval és a meglévő felületek, falak, illetve utak, amihez csatlakozunk a betonnal. De olyan is van, amikor mind a hárommal egyszerre. A zsalúzaton túl vagyunk, az ágyazatról most nem beszélek, majd egy másik videóban. Szóval a zsalún túl vagyunk, következhetne a nagy munka, mert megjöttek a mixerek. Igen, ezt a munkafolyamatot mixerbetonnal csináljuk, aminek az az oka, olyan beton érkezik, amit betonkeverő üzemben kell megcsinálni, hiszen betontechnikusok készítenek. Hogy mi ez a betontechnikus, gyorsan elmondva, egy zanzásítva, a betontechnikus az osztályozott sóderból rakja össze a megfelelő szemcse méreteket úgy, hogy ez a beton hosszú élettartamú legyen, teherbírású legyen, illetve ő határozza meg a cement a betonhoz milyen fajta legyen, szulfátálló, stb. Most, hogy a betontechnikusi részen túl vagyunk, következhet akkor a betonozás. A betonozáskor az első feladatunk reggel, amikor megérkezünk, hogy kiteregetjük a fóliát. A fólia azért fontos, hogy egyenletesen tudjuk tartani a beton nedvességi szintjét, így alulról nem kap nedvességet, illetve a betonból sem szivárog el a víz lefele. Elkezdjük tehát a betont leengedni. Ennek kettő módja van. Az egyik, amikor a mixerből konkrétan engedjük, ugye a mixer csúszdáival a betont a magassági pontokhoz. Ahogy majd a videón is látjátok, az egyik oldalt a zsalú adja a magasságot, a másik oldalon a meglévő betonfelület, illetve középen láttok egy vastüskét, ennek az a szerepe, hogy a közbenső szintet adja meg. Ugye mondtam, hogy lézert szokunk használni, de hogyha lejtős a terület nagyon, akkor nem tudjuk ezt a technikát használni, mivel a lézer kalibrálása több időt venne igénybe, ezért zsinórral kiszoktuk vastüskével jelölni a középső magasságokat, ameddig a léc beér, és ezek adják meg a magassági szinteket. Viszont van olyan képem is, illetve videóm, ahol látjátok a lézerrel adott jelet, ahol nincsen vastüske, hanem konkrétan amikor engedjük a betont, akkor van megjelölve a lézer segítségével. Ezt ugye általában egyenes felületeken használjuk, mivel sokkal gyorsabb és néha nehezebb is kijelölni zsinórral ezeket a magasságokat. Itt viszont lézeres jelölést használtunk, mert a betonpumpával dolgoztunk és egyenes felületen készült a beton. Na jó, de miért beszéltem ennyit a jelölésekről és a magassági pontokról? Nos, azért, mert az oldalaknál a zsalú adja meg a magasságot, viszont középen a pontok.
és hogy minden oldalon a széleken és a magassági pontokat is összehúzzuk, és elkészítjük vele a vezető sávokat. A vezető sávoknak az a szerepe, hogy ehhez tudjuk nagyjából legerebjézni a betont. Miután mindez megvan, onnantól kezdve jöhet a lehúzás. Ezt kettőféle eszközzel szoktuk általában csinálni. Az egyik egy elektromos gép, de azt nem nagyon szeretjük, mert a kábellel mindig problémák vannak. Húzni, összeszedni, kitekerni, stb. Illetve van a másik, egy benzinmotoros, ami sokkal jobb, lehúzó gerenda. Ezekkel húzzuk le a betonfelületet egyenesre. Ez a sok minden igazából lehetne is egy videó, illetve egy nap, de ez nem így van. Ugyanis amikor ezzel végeztünk így a nap végére, akkor vagy egy másik brigád, vagy mi ott maradunk, és megcsináljuk a simítást. Ehhez a munkafolyamathoz 3 különböző rotációs simítót használunk. Egy kicsit, amit a szélekhez szoktunk alkalmazni, vagy kisebb helyiségekben. Egy közepes rotációs simítót, ezzel már nagyobb felületeket is meg lehet csinálni. Szoktunk is, egyébként például utaknál még gyakran használjuk, ezzel simítjuk le a felületet. És ugye ott van még az UFO, a helikopter, rengeteg néven nevezik ezt a gépet, ez pedig a dupla rotációs simító, vagy ráülő simító, kinek hogy tetszik, ki hogy használja, ki hogy ismeri. Ezzel sokkal nagyobb felületet tudunk csinálni, illetve sokkal egyenesebb felületet tudunk vele kialakítani, még azon felül is, mint az összes többivel, mivel kétszer akkora felületen simít. Mind a 3 géphez tartozik ugye gyárilag egy pengerész, amivel fényes felületet tudunk csinálni, illetve lehet mind a 3 mérethez kapni tárcsát, amivel egy kicsit érdesebb felületet alakítunk ki. Ez egyébként funkcióválogatja, hogy melyiket használjuk és melyiket kell használnunk, ugyanis az érdesebb felület például traktoroknak, teherautóknak elegendő, viszont hogyha targonca, illetve más egyéb eszközzel is használni szeretnénk, és fontos az, hogy ne billenjen a gép a felületen, akkor érdemesebb a pengéset választani. Biztos nagyon sok dolog kimaradt még, amit bele lehetett volna tenni ebbe a videóba. Ez lehet, hogy így van, én viszont nagyon szépen köszönöm, hogy végignézted ezt a videót. Nézz körül a csatornán, hiszen próbálok folyamatosan érkezni majd újabb és újabb videókkal, érdekes dolgokkal. Kövessetek be minden platformon, Facebookon, Instagramon, nézzétek meg a weboldalamat, ahol találtok további képeket és tartalmakat. Én nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Következő videóban találkozunk. Sziasztok!